Üdvillő módon mindenkinek! Elérkeztünk a Sakó inverter tesztjéhez, ugyebár fel volt téve a költői kérdés, legyen-e teszt vagy nem, a többség azt mondta, hogy legyen. Azon kevés ember, aki azt mondta, hogy ne legyen, nagy valószínűséggel az adatlapból meg tudja állapítani, hogy mennyi az annyi, és ugye valószínűleg ők szavaztak nemmel, akik eddig is megírták, hogy ezek a tesztek semmit sem érnek, mert hogy adatlapból sokkal többet meg lehet tudni, mint az én tesztemből. Na hát szíve joga mindenkinek egyébként. Én soha nem mondtam senkinek se, hogy nem lehet velem egyetérteni, vagy muszáj tetszedjen egy tartalom, amit én megcsinálok, vagy kötelező ebből vásárolni, vagy bármi más az égvilágon. Mindenki azt csinál, amit akar alapvetően, de ha valakinek segítség ez a teszt, akkor nagyon örvendek, hogy nem hiába öltem bele az időt, hogy megnézzük ezt a dolgot alapvetően. Attilának mindenképpen egy nagy segítség lesz, a legjobban arra kíváncsi, hogy lesz-e P-, vagy nem lesz. Ez itt a kulcskérdés nála. A többibe bízik, hogy fog működni az inverter. És egyébként így, ahogy ránézek erre a dobozra, hát ez egy hatalmas inverter. Ha az asztalomnak a méretarányait nézzük, akkor már láthatjuk, hogy egy elég nagy inverterrel állunk szembe. Tehát ez nem egy kis pici darabka alapvetően. Majdnem 43 centi. Szer 53. Szer majdnem 16. Hát nem egy kis picike készülékről van szó. És egyébként még egyelőre csak kiszedtem a dobozból. Jól indul! Ezek masszívak. Ez csak egy kicsit lötyög. Király, király, király. Na, nyilvánvalóan meg lehet lazulva ott az akármi. Van egy AC inputunk, AC outputunk, száraz csatlakozónk, USB csatlakozónk, BMS kommunikációs port, és egy másik kommunikációs port, ide jön ugye a Wi-Fi. Wi-Fi is jár a készülékhez. Nyilvánvalóan itt lenne egyébként ez a kis lapocska, ahol nagy valószínűséggel a párhuzamosítást lehetne betenni, és itt van ugye a DC bemenetünk. Itt a sarokba helyezték el a kapcsolót. Itt szépen egy szűrővel ellátott kis szellőzés. Itt úgy szintén, tetején 2 akasztófül. Szép nagy kijelző, de tényleg nagy. Tehát 5,5 centiszer, majdnem 10. Valódi érintő gombok, ez hiába nyomkodom, ez tényleg érintős. Adattáblán szerepel Sunon 4, 8 kW-os, 8 kVA per 8000 watt, fehér-fekete, power factor 1, 0-55 fok között, 48 volt DC, 190 A, AC kimenet 230 volt, 50-60 Hz, 34,8 A, MPPT töltő 18 A/2, 4000 Wh/2, 120 amperes töltőáram, névleges feszültség az MPPT-nek 360 volt, maximum 500 volt lehet, és az MPPT működik 90 és 500 volt között. 2x18 ampere, érted? És nem tudjuk, hogy 2 MPPT-s vagy sem, de majd ez ki fog derülni. Mert ez nincs leírva sehol, hogy 2 MPPT van biztosan benne. Láttunk már ilyet, hogy egyébként össze van közösítve, csak 2 pár csatlakozó ment be, hogy az áramok eloszlodjanak. Kedves Sakó, ha nézed a videómat, akkor létszi a következő modellnél, úgy csináld már meg, hogy ezt beleférjen. Nem lehet betenni a helyére. Ki kellett szedjem gyakorlatilag a műanyagot ahhoz, hogy be tudjam tenni az 50-es kábelt. Természetesen szerencsénk van, mert valószínűleg a műanyagon már át tudom tolni, és onnantól kezdve vissza tudom tenni a helyére. De egy kicsit nagyobb lyukat hagyjatok már rá. Köszönöm szépen. Ott tartunk, hogy fölkerült az inverter, átverekedtük magunkat a
DC oldalon, AC oldalon, és megint DC oldalra keveredtünk, a napelem oldalra még hozzá. És hibát véltem felfedezni, ugyanis ugye így vannak az MC4 csatlakozóink. Ez a pozitív fél. Azért van feliratozva, hogy még véletlen se ne keverjem össze. Ott pedig len rosszul szerelték össze. Mert ha én most ezt ide csatlakoztatom, akkor a pozitívat beadom a negatívnak. Az ellenkezője pedig len, ugye pont fordított polaриtást lehet neki adni. Ha valaki megszokásból dolgozik, és úgy gondolja, hogy az inverteren a fogadófél az úgy van elhelyezve, hogy ez szabványosan jöjjön ki, akkor nagyon-nagyon pórul tud járni. Egyébként megnéztem itt a könyvbe is, hogy hát lassam már, hogy milyen az olyan. Ha a könyv elején megnézzük a kis piktogramot, rögtön kitűnik, hogy pont fordítva rajzolja még a könyv is a csatlakozóknak az elhelyezését, mint ahogy fel van szerelve. Tehát látom. Igen, most a fehér egyensúly elment. Tehát pont fordítva rakták össze az invertert. Nem tudom, hogy ez egyedi hiba-e, vagy nem, de erre nagyon oda kell figyelni, különben az első indítás során már tönkre is tehetjük az inverterünket. Hát csak az MPPT részét, de elég nagy probléma lenne az alapvetően. Fölkerült az inverter a falra, ugye már üzemelt is, az előző akutesztben már volt bekapcsolva. Jelen pillanatban én az akut lekapcsoltam off állásra, hogy ugye ne legyen rajta aksi. Éppen ezért meg is nézzük, a kondikat kiürítjük teljesen. Ennyi volt. És akkor nézzük az első indítást, hogy akku nélkül üzemel-e az inverter, vagy sem. Tehát ugye bizonyos dolgokat már tudok az inverterről, de most ugye előről kezdem ezt az egész mindenséget. Adok neki kis villanyt. Mondjuk a PV2-t, hogy csak napelemről üzemel a készülék, vagy sem. Ugye a PV2 a kisebbik. Egyenlőre itt az akku ikont ő még mutatja. És tölti is, ugyanis gondolom maradt a kondiba villany. Ott van egyébként az egyes stringünk. 256 volt jön be belőle. Felkapcsolom akkor a PV1-est is, hogy hadd lássuk, hogy na észrevette, hogy nincs aksi. Most vette észre, hogy nincs ott már az aksi. Tehát itt van a 366 voltos stringem, a PV1, innen 81 vagy jön be per pillanat, és a PV2 a 258 voltos string, onnan 57 vagy jön be per pillanat. Tehát 2 MPPT-vel rendelkezik az inverter, ez nagyon-nagyon fontos. És akkor kimegyek itt a kezdőlapra. Ja, hogy még nem működik az inverter. Csak néztem, mondom, hát miért nem akar ez nekem mit mutatni semmit se, itt megyek körbefele. Tehát 230 volt, jó, tehát működik az inverter. És teljes mértékig akku nélkül is működik. Teljesítményt akarok most így nézni. Tehát output watt 0 per pillanat. Nézzük akkor meg, hogyha különböző kis eszközöket ráindítok, csak így minden nélkül, ugye teljesség igénye nélkül, amennyiben felkapcsolnám ezeket a kis megszakítókat is, hogy pusztán napelemből így működnek ezek a dolgok, vagy sem. Minden további nélkül, és egyébként az villanykályhát is bekapcsoltam vele együtt, tehát így egyből 2,9 kW-tal indítottam. Na de nézzük akkor még egy kicsit. Kicsit növeljük. 3,5. Az akku most nem játszik, semmit nem csinál per pillanat. Még emelek egy kicsit rajta. Szép lassan emelem, hogy hadd lássuk, hogy hol az a határ, ahol már nem bírja. 4 kW. Még egyet. 4,6 kW. Még egyet. 5 kW.
Pusztán napelemekből, tehát nincs aksi a rendszer alatt egyáltalán. Jó, akkor hozom az olajradiátort. Továbbra is 5 kW felett járunk. Lássuk, hogy az olajradiátort be tudom kapcsolni legalább 1-es, illetve 2-es fokozatra, mert az 1-esünk ugye az elhalt. 6,5 kW. A hajtóművek nagyon búgnak egyébként. 2-es fokozat. 6,8. Ennyit bír a napelem, tehát hiába kapcsoltam feljebb a kapcsolómat, nem jön több a napelemekből nagy valószínűséggel, és gondolom itt már beesett a feszültség is, én arra gondolok, mert 218 volt, igen. Na hát a lényeg azért az, hogy ez nagyon szépen tartja így magát, minden további nélkül ezt így meg is lehet állítgatni, szépen egyesével is akár, és szépen esik vissza a teljesítmény. Nagyon tökéletes. Jó, ezeket leállítom szépen. Tehát elmondható, hogy pusztán napelemmel képes üzemelni a készülék. Természetesen ez egy nagyon életszerű egyáltalán, ugyanis jön egy felleg, akkor leáll az inverter, nyilvánvalóan túlterhelődik. Néhány napja már használgatom itt az invertert, és hát kezdem azért így kitapasztalni, hogy miket csinál és miket nem. Tehát így már azért rájöttem itt egy-két trükkre. Konkrétan ugye az üres járat az 2 amper az akkuból, amikor semmilyen segítséget nem kap. Amennyiben napelem is van rá kötve, mint esetünkben, tehát hogy van rajta napelem is, akkor 1 amper egyébként a folyamatos, amit az akkuból vételez. Természetesen ezt mindig pótolja időről időre. De attól függetlenül 1 ampert akkor is szív az akkuból, ha akármennyi sok villanyt kap, tehát hálózatostól, mindenestől, az akut mindig szívja. A másik is szokta szívni, amint az látható. Az is ilyen fél amper körül eszik az akkuból, hiába van napelem, és hiába tele van az aksi, és hiába akármi van, ugyanúgy az is eszik, tehát ez így mondhatjuk, hogy így rendben is van. Önfogyasztásnak a 2 amper, de kicsit sokallom, bár egy 8 kW-osról beszélünk, nem egy 5,6 kW-osról. Tehát arányaiba akkor majdnem ott van az, hogy szódával elmegy, maradjunk annyiba. Ugye amikor legelőször beindítja az ember a készüléket, illetve hogy mikor már belelapoz a könyvébe, azonnal azzal szembesül, hogy jé, olyan, mint egy MPP Solar vagy Voltronic copy. Tehát ugyanaz a menü egyrészt, és ugyanaz a kijelző is, ugyanazok a piktogramok vannak benne, meg minden. Hát na. Ugyebár itt már egy pár darab beállítást itt csináltunk. Egyébként ugye kommunikál az akkuval, a BMS-sel tud kommunikálni. Ez egy nagyon-nagyon jó dolog, pilontekre van per pillanat állítva. Ugye az elsődleges beállítási módszerünk az hosszan nyomjuk az Entert, ilyenkor visítna, mint a malac, és akkor itt tudjuk itt a menüket állítgatni, és akkor ha szeretnénk állítani, nyomunk egy Entert, elkezd villogni az érték, és át tudjuk váltani. Leenterezzük, elmentettük, kilépünk, onnantól kezdve lesz érvényes a dolog. Szóval így egész jónak mondható a dolog. Az adatokat egy dataloggeren keresztül el tudjuk küldeni Kínába, és ők ott eltárolják nekünk. Ilyen 5 perces késéssel nagyjából meg is van minden. Alapvetően tehát úgy működik pont, mint a sárga, meg mint az összes többi változat. Ezt a részét én nem regisztráltam be, ugyanaz az alkalmazás 1:1, de ebben van egy natív Wi-Fi-nek nevezett kis valami is, ami be van építve, ami azt jelenti, hogy az eszköznek, az inverternek a 7-8 méteres körzetében hozzá tudunk csatlakozni Wi-Fi-n keresztül, anélkül, hogy regisztrálnánk, anélkül, hogy bármit is csinálnánk, és a telefonunkról le tudjuk olvasni az aktuális adatokat, hogy itt éppen mi történik, töltődik, mi van, és természetesen az összes beállítást is lehet babrálni. Ezt az alkalmazást, ezt a Sakónak a weblapjáról lehet letölteni, tehát rá kell menni magára erre a modellre, hogy Sakó 8 kW, stb. Oda kell menni a letöltés menüpontba, és azon belül lesz egy olyan, hogy Wi-Fi monitoring. És van egy APK, amit ha letöltünk,
Természetesen a Play áruház nem akarja engedni, hogy feltelepítsük, mert ő dönti el, hogy mit telepíthetünk a saját telefonunkra, vagy nem. Amennyiben jó, megdorgáljuk és kikapcsoljuk a Play Protectet, akkor megengedi, hogy feltelepítsük. Végre valahára azt, amit mi szeretnénk, és nem azt, amit ő. Ahhoz, hogy az inverterhez hozzá tudjunk csatlakozni, ezt az ESP valami hálózatot kell kiválasztani, és természetesen a Wi-Fi monitor alkalmazást elindítani. Innentől kezdve megjelenik nekünk maga az inverter, és fogja itt nekünk mutatni, hogy pontosan mi történik és mi nem történik. Tehát láthatjuk 230 volt, 50 Hz, kimenő teljesítmény, elindítok egy hősisit, hogy lássuk, hogy milyen gyorsan reagál. 5-600 wattos fogyasztás kéne, hogy legyen. Hát jó gyorsan reagál, nem mondom. Hopp, na észrevette, hogy valami van. Nem a leggyorsabb, de azért egész jó ahhoz képest. Na most ugye ennek a felületnek talán nem is a nézegetés lenne a lényege, hanem az, hogy be tudunk menni a beállításokba, és itt szépen gyönyörűségesen tudjuk állítani itt a dolgokat, hogy milyen üzemmódba szeretnénk menni, tehát nagyon egyszerűen lehet SBU-ba tenni, el van küldve. Milyen üzemmódot szeretnék, UPS-t vagy Appliance-t, stb. Tehát UPS. Ugye be tudjuk állítani itt az összes dolgokat, hogy milyen akunk van, ki tudjuk választani nagyon egyszerűen. Tehát nem kell itt a menübe szaladgálni, úgyhogy ez a rész ez nagyon-nagyon baba alapvetően. Természetesen ugye hozzáférünk a feszültségadatokhoz, töltőáramhoz, stb. Mindenhez hozzáférünk. És ugye, amit még itt nagyon egyszerűen meg lehet tenni, egyrészt meg tudjuk csinálni itt a RGB ledünknek a funkcióit is. Egyrészt legyen vagy ne legyen, mert ki lehet kapcsolni, ha valakit zavar ez a fény. Lehet ugye magát a sebességet állítani, a erősséget, mennyire erősen világítson, és ugye, hogy körözzön, folyamatosan világítson, mit tudom én, villogjon, tehát annyi mindent tud csinálni, hogy ihaj. Természetesen itt vannak a színek, hogy egy ilyen lila szín jellegű valami akar lenni a hálózatüzemmódból, PV üzemmód, ha fehér, és egy ilyen türkíz, vagy nem tudom minek nevezem, amikor akus üzemmódban vagyunk természetesen. Ezeket a színeket nem tudjuk megváltoztatni, csak azt, hogy pislogjon, villogjon, erősebb legyen, vagy gyengébb legyen a fényerő. Na, hát ez csak így belső hálózaton működik. Ami érdekes még, hogy nem mindig jön elő ez a hálózat, nem tudom miért. Van, amikor előjön, van, mikor nem, mint a mesébe. De most éppen előjött egyébként, és működik. Következő kérdés a pen relay. Tehát ha most én itt mérek a fázis 0 között, nekem itt mérni kellene a 230 voltot, amit mérek is. Ha mérek egyet a védő és a fázis között, ugyanúgy mérem a 229-et, tehát van pen relénk, a 0 és a védő között viszont nullát mérek. Nagyon örvendetes hír, hogy nem spórolták ki belőle a pen relét. Ennek nagyon-nagyon örvendek egyébként. Tehát meddig tart már egy szemrelét betenni még pluszba? Más invertergyártó is követhetne a példáját. Lássuk akkor az első terhelés teszteket. Hát először csak úgy akuról természetesen. Ugye volt már, tehát semmi meglepetés nincsen benne. Attól függetlenül újra csináljuk, mert nem mindenki látta azt a változatot. Felkapcsolunk itt neki egy kis fogyasztást. Közben nézzük, hogy mi megyen ki. Ezt az egyet utálom ebbe a kijelzőbe, hogy annyi sok értéket kiraktak ide, hogy ez nem kifejezés. 4,22 kW-nál járunk. És akkor még adjunk az érzésnek egyet, kettőt, hármat. 5,88, még mindig megy. 6,44, még mindig megyünk vígan, majdnem 7 kW, ugye az akunk, aki szól, hogy neki ez már kezd sok lenni. Amivel természetesen teljesen tisztában is vagyunk, nincs ezzel semmi gond, nem jó van méretezve az akupak. Na de akkor hozok ide olyan fogyasztót,
amivel lehet megnézni egy inverternek a induló teljesítményét, úgymond, hogy mire képes, vagy mire nem. Szóval tehát azt látjuk, hogy ha úgy szép lassan kapcsolgatjuk fel a fogyasztókat, minden további nélkül viszi, csak akku segítségével is. Na mi a helyzet, hogyha egy nagyobb terhelést kell neki elindítani? Gondolok itt erre a kis pici kompresszorra. Tudjuk, hogy elég nagy áramfelvételt generál abba a pillanatba, amikor elindul természetesen. Na lássuk, most csak egyedül a kompresszort először. Hoppá. Hogy mi? Biztos nem láttam jól. Olyan érzésem volt, mintha leállt volna az inverter. Biztos csak valami hiba volt. Lássuk már még egyszer. Mérőkékre koncentráljunk. Főleg erre. Maradjunk annyiba, hogy vannak bajok. Tehát az, hogy egy 4,5 kW-os 24 voltos verzió az technikailag akkor indítja be, mikor van kedve, mert nem mindig indítja be. Azt mondom, hogy rendben van. De ez egy 8 kW-os inverter. Csak akkuval nagyon bátortalan. Normál fogyasztásokhoz természetesen elegendő attól függetlenül, mert simán ki tudod terhelni 8 kW-ig is akár. Tényleg. Amennyiben megfelelő akkupakkot helyezünk alá, ami ki tudja szolgálni. Nagyon-nagyon fontos, mert azért 8 kW-hoz hát kellene azért jó sok. 3-szor annyi 24 kWh akkupakkot alá tenni legalább. Mert méretezni is kellene. Na, azt mondom, hogy adjunk neki napelemet, és akkor lássuk, hogy mennyire bátor a készülék. Én elveszem a sárgától az összes napelemeket, és akkor ideadom a... Sőt, megnézhetjük, hogy a kisebb napelem stringgel mit csinál. Tehát, hogy álljon rendelkezésére napelem is, és az akku is. Hogy akkor bátrabb lesz egy picivel? Hát egy kicsit jobb a hangja, maradjunk annyiba, de ez még mindig nem az indulásnak a mi voltát mutatta, úgyhogy akkor adunk neki több napelemet, hogy úgy érezze magát biztonságba, és akkor megnézzük, hogy lesz-e valami, vagy nem, vagy mi történik, mert ez azért így gyatra, maradjunk annyiba. Tehát na most elkezdett tölteni egyébként, mert hiányzik 0,5% az akkuból. Na jó, akkor hadd lássuk. Na így már működünk, igen. Na nézzük csak. Tehát akkor, ha van napelem is hozzá csatlakoztatva, és jön is belőle teljesítmény, akkor úgy működünk is alapvetően. Tehát így oké. Ez azért eléggé, hát mondjam úgy, hogy meglepő számomra, hogy ne csináld már egy 8 kW-os inverterrel, nem tudok beindítani egy ilyen kis kompresszort. Jó, tudom én, hogy nagyon nagy teljesítmény kell neki, de azért mégiscsak furcsa. Na most, hogy felbátorodott egy kicsit a készülék, akkor jöjjenek a klasszikus tesztek. Magyarán mondva, olajradiátor 2-es fokozatba, ami azt jelenti, hogy ilyen 1,5 kW alapterhelés. És lássuk, hogy kompresszor mellette megye vagy nem. Minden további nélkül. Tehát ha van napelem, akkor úgy látom, hogy működünk, akkor emeljünk a téten. Olajradiátor 2,4 kW. Kompresszor mellette. Minden további nélkül. Akkor emeljünk a téten. Ha már ilyen bátor lett, menjen vagy 4 kW. Tehát olyan 50%-ig körülbelül legyen kiterhelve. Kompresszor mellette. Minden további nélkül. Tehát felbátorodik a készülék, amennyiben kap a napelemből is villanyt. Ez valamilyen szinten a sárgára is igaz, mert neki is a napelemmel való együttműködéséből jött ki ez a nagyon nagy erőssége.
de a sárga csak 5,6 kW-os, ez meg egy 8 kW-os inverternek vallja magát. Tehát így ebből a részből én egy kicsit furcsálom ezt a dolgot, hogy itt azért vannak gondok, tehát és nem értem, hogy miért. Pedig nagyon sokat killódtam. Még arra is gondoltam, hogy kevés akku van alatta, és hogy az akku a problémája. Rákötöttem a savasra is, és nem. Volt időm vele játszani, hidd el. Tehát azért szombat óta én már itt játszok vele idézőjelbe. Tehát meg is tudom neked mutatni, hogy mit összejátszottam én már ezzel konkrétan. Igen, a Monthly. Tehát PV-ből 17 kWh-t szedtünk ki, akkuból meg 30-at, tehát én azért itten eljátszogattam vele, mielőtt itt ennek a tesztnek nekifutottam, hogy ugye azért legyek tisztában vele, hogy mi van. Következő tesztem az lesz, hogy jelen pillanatban SBU üzemmódban vagyunk, de meg is nézhetjük ezt nyugodtan. Tehát bizonyosodjunk meg róla, hogy tényleg SBU-ban vagyunk. Jó. És adok hálózatot a készüléknek, hogy mit fog reagálni rá. Tehát természetesen látja is, hogy van hálózat. Bemenet ugye az 220-ra van állítva, 219. Hát ez vagy mérési hiba, vagy tényleg annyi. Jó kérdés. A kimenetünk viszont az 230, mivel hogy SBU üzemmódban vagyunk. Ilyenkor hálózatból vételezett, az 2,8 watt. Kicsit feljebb emelem a kamerát, és P pozitívban vagyunk, hát ez nagyon-nagyon jó. Hát ennek így kell működni alapvetően. Most csináljunk egy olyat akkor, és menet közben nézzünk egy olyat is, hogy a fogyasztás a sárga oltárból 1,71 és 72 között alakul, de stabil fogyasztó van rajta. Átrakom az inverterünket utility módba, hálózatüzem módba, hogy mondjuk le van merülve az aksi. USB, Utility Solar Battery. Tehát ő neki most át kellene állni hálózatra, teljesen, és figyelmen kívül hagyni az akut, meg a napelemet is. Ebben az esetben 110 wattra ugrott ugye a felvételünk a hálózatból, és kaptunk egy P- is. Na, mennyi volt a fogyasztás az előbb? Mindig alszik, ez ilyen rezsicsökkentős. Még véletlenül sem mutasd azt, amit akarok. Nehogy megmutasd, nem. Hát itt mutatja az a nagy helyzet. 1,27 5. Várjál már. Itt-ott 1,3 kW fogyik csak a sárgából. Mióta felkapcsoltam ezt? Hát nem összeegyeztethető ez gyakorlatilag. Itt azért vannak mérési hibák mindenféleképpen. De az tény, hogy ez az 1,26,7, ha én lekapcsolom a kis megszakítómat a sakóról, az felugrik 1,7-re és stabil marad. És ilyenkor természetesen eltűnik a P-unk is. Magyarán mondva, USB módba, tehát Utility módba, amikor neki egyáltalán nem kellene foglalkozni a napelemmel és az akuval, mert bypass üzemmód, mindent a hálózatból kellene venni, ő akkor is betáplál. Tehát negatív energia irány alakul ki. Hát ez szép, mi? Hát, maradjunk annyiba, hogy nem szép kategória. Na, van SUB módunk, ami azt jelenti, hogy hálózat kiegészítő mód. Átraktam. Ha én most ennek adok hálózatot, akkor ő át fog menni, úgymond ilyen bypassba, de menet közben a napelemekből is tudunk vételezni, tehát most meg fognak osztozni rajta. Lássuk akkor, hogy mi történik ilyenkor. 109 watt, 114 watt, és egy szép nagy P-ot fent. Tehát megint negatív energiairányunk van. 1,27, 28,
Tehát itten kemény negatív energiák vannak. És jelen esetben, ha én elindítom az olajradiátoromat, akkor itt ennek az értéknek meg kéne ugrani, így magasabbra. Úgy is van. Ott volt, és elkezdi szépen ledolgozni. És így azt látjuk, hogy hát nem dolgozza le teljesen. Nem az a baj. Hát itt nem az a baj, hogy nem dolgozza le teljesen. Ő már ledolgozta. Nem jön a hálózatból már semmi. Hanem megyen a hálózat fele, de nagyon sok. 400 wattot mérünk. 400 watt csordogál valahova. És közben a P-szikonunk ott van. Hát itten már 1 kilowattra esett le az a fogyasztás, ami eddig 1,7 volt. Kezd nekem az a szituáció lenni, hogy ez nem, hogy egy kicsit visszacsorgat, vagy visszarúg, ez masszívan betáplál konkrétan. Ez masszív betáplálás egy az egybe. Tehát most én ezt leállítom, ezt a dolgot, mondjuk megnézhetjük még azt menet közben, hogy fogyasztás oldalon mit mutat nekünk az inverter, mert most itten kény legyen nekünk 2,17 kW, ez teljesen meg is felel, most 220 voltra állt át, mivel 220 van a sárga is. De amennyiben én ezt lekapcsolom, ezt a kis pici kis megszakítót, itt fel fog ugrani a teljesítmény egész magasra. Hát bizony, hogy visszajöttünk az 1,7 kW-ra. Itt pedig len a P- el fog tűnni P pozitívra. Na hát akinek ez nem elég bizonyíték, hogy ez olyan masszívan betáplál, mint egy betáplálós inverter már szinte, az akkor nem tudom. Ez van, és akkor most már visszamentünk 2-4 körülre, most már 230 volton működünk, most már megint SB User Mode-ba megyünk. Ez azért szomorú. Nem kicsit, nagyon. Működik a submode, nyilvánvalóan ha az akut leveszem róla, akkor még jobban működne ez a dolog, mert megyen akku nélkül is, de még többet táplálna be, mert még jobban semmire nem tudna támaszkodni, hogy a tartalék energiát, ami a napelemből bejön, amivel most se tud mit kezdeni, nem tudja leszabályozni, azt még jobban nem fogja tudni hova tenni, mert nem fordítana akkutöltésre se semmit. Hát, ez van. Összességében szigetüzemben teljesen jól használható az inverter, tehát ezzel semmi baj nincsen. Hát azon kívül, hogy este ne akarjál ilyen nagy fogyasztókat indítani, mint a kompresszor, ha megjön a napfény, akkor már nyugodtan mehet a kompresszor is, több fogyasztóval egyszerre is, tehát még félterhelésen is, minden további nélkül vitte egyébként a kompresszort is. Hálózatra ne kösd, semmi szín alatt se. Az nagyon-nagyon fontos, hogy nem tudom, hogy csak ez az egy példány viselkedik-e így, hogy az összes többi, fogalmam sincs, most láttam először Sakó invertert, órákat zengtek róla, hogy mennyire jó, hát most így órákat tudnák zengni róla, hogy mennyire nem jó. De mindenki eldönti maga, hogy neki mi a jó és mi a nem jó. Ha valakinek ezt tetszik, hát ilyet vegyen. Hát mit bánom én? Hát én nekem teljesen mindegy. De szerintem Attila messzire el fogja kerülni a hálózatos üzemmódot ennél a változatnál nagy valószínűséggel, mert hát ezen eredmények láttán így senki nem akarja megrizikózni, hogy itten az óra olyanokat mutasson, amiket itt mutatott nálam gyakorlatilag. Úgyhogy erre a videóra ennyit. Ha tetszett a videó, nyugodtan dobhatsz egy lájkot, teljesen ingyen van, szinte már fizet, és amennyiben még nem tetted, iratkozzál fel a többiekhez is, mert mindig van valami érdekes téma, amit meg tudunk egy kicsit csócsálni, hogy na akkor mennyi az annyi? Hát nem sok. De ez van. Következő videóig is, na csá!